Forgassunk élőszereplős GTA jeleneteket Budapest utcáin! Fiúk, lányok, itt Gaba VR. Azoknak, akik újak a csatornán, 360 fokos tartalomgyártással és fotózással foglalkozom, és különböző 360 fokos UDI filmeket és oktatóanyagokat publikálok itt YouTube-on. És hát úgy gondolom, hogy ezekben a különleges kamerákban rengeteg lehetőség van. Akár úgy is, hogyha a velük készült felvételeket valamilyen módon a hagyományos filmes formátumokkal próbáljuk meg kombinálni. Erről a témáról már találhatsz korábbi videókat a csatornámon, és ezúttal is valami ilyesmiről lesz szó. 360 fokos kamerával forgatva kihasználjuk a nem mindennapi, érdekes látószögeket. Több mint 2 éve töltöttem fel az első videómat a Flying Cam fotótechnikámról, amivel ilyesmi hatásokat érhetünk el. Később aztán publikáltam az úgynevezett Regards 360 technikámról szóló anyagomat is, amiben bemutattam, hogy milyen új lehetőségeket tartogat, ha a 360 fokos fotózás és forgatás során jobban kihasználjuk a mögöttünk lévő tereket is. És most arra az Insta360 cég megalkotta a saját kis kiegészítőjét, amivel ezekhez hasonló jellegű videókat készíthetünk. Szóval be is szereztem, hogy kipróbáljam. Az alapkoncepció, hogy a derékra rögzített láthatatlan selfie bottal olyan hatást érünk el, mintha a kamera a hátunk mögött lebegne, vagy éppen előttünk. Persze némi házi praktikával is előállíthatnánk hasonló szerkezeteket, de ez a deréköv annyira stabil és masszív, hogy úgy láttam, hogy nem éri meg mással variálni. Közelebbről szemügyre véve látszik, hogy a hátrész egy nagyon kemény műanyagból készült, ami tökéletesen fölfekszik az ember derekára, és aztán nem is mozdul el sehova. Másrészt az előlapon is egy nagyon stabil rögzítő szerkezet kapott helyet. És azáltal, hogy ez a csatlakozás apró fogaskerekekhez hasonlóan lett megoldva, hogyha egyszer meghúzzuk, nem tud kilazulni, és így a kamera soha nem fog lekonyulni. Persze kellenek kompromisszumok, mert például azt tapasztaltam, hogy a teljes hosszra kihúzott selfie-bot bizony így sem teljesen stabil. A gördeszkázás, bringázás vagy ebezés közben kicsit jobb a helyzet, de gyalogolva konkrétan minden lépésnél megremeg a kamera, amit az ultra hatékony stabilizáció sem tud már tökéletesen kompenzálni. De hogyha GTA jelenetekről van szó, igazából nincs is szükségünk olyan magas, drónszerű beállításokra. A videójátékban is kicsit alacsonyabb szögekben követhetjük a főhősünket. Úgyhogy általában csak 2 egységet húzok ki az úgynevezett láthatatlan selfie-botból, azok közül is a 2 legvastagabbat. Egy másik fontos trükk, hogy valóban jó erősen csavarjuk rá a rúd végét a foglalatra. Annak ellenére, hogy az övön lévő kis alátét is forgatható, azt javaslom, hogy azt hagyjuk alapállapotban, és csak a rudat csavarjuk, ameddig engedi. Hiába van rajta egy gumimarkolat, ilyenkor inkább fölötte fogjuk meg, mert a vége felé a gumi el tud forogni a bot felületén, és nem fogjuk tudni erősen meghúzni. Ezen kívül persze még van egy-két fontos trükk a rendszer összeállításához. Először is oldalt fordítom magamon az övet, és csak annyira húzom meg, hogy éppen ne essen le. Nem kell túl szorosra húznom, csak annyira, hogy ebben a pozícióban kényelmesen fel tudjam szerelni a kamerát. Aztán, ha ez megvan, az egészet a végleges helyére forgatom, és erősen meghúzom az övet. És ezen a ponton 2 választási lehetőségünk van. Én általában nem használom a telefonos appot, hanem inkább mindent a kamerán állítok be. Így az akkumulátor is tovább bírja, de ebben az esetben talán érdemes egy kis kompromisszumot kötni. Az egyik lehetőség, hogy amíg még oldalt van a kamera, gyorsan elindítom a felvételt, majd amikor végeztem, kilazítom az övet, hogy ismét hozzáférjek a kamerához és le tudjam állítani. A másik megoldás, hogy Wi-Fi-n keresztül csatlakoztatom a kamerát a telefonhoz. Így aztán akkor indítom el és állítom le a felvételt, amikor csak akarom, és nem lesznek fölösleges képkockák a snittek elején és végén. A Wi-Fi kapcsolat másik előnye, hogy így élőben tudom ellenőrizni a felvételt, és ha azt látom, hogy nem tökéletes a szög, még tudok rajta állítani, illetve a ruházatomat is le tudom ellenőrizni. Legtöbbször a ruha alá veszem föl az övet, de ez sajnos elég furcsa dolgokat tud eredményezni a rúd tövénél. Szóval nem árt megnézni, hogy mutat a felvételen. A ruha egyébként is fontos kérdés ennél a technikánál. Én sokszor például a ruha alá veszem föl az övet, de ilyenkor is sötét fölsőt és nadrágot választok hozzá, hogy jobban elrejtsem a dolgokat. A másik megoldás a hátizsák. Azzal szépen el tudom rejteni az övet a felvételről, még akkor is, ha egyszerűen csak a ruhán kívülre csatoltam föl. Viszont ha táska nélkül csináljuk, figyeljünk oda az alsó nadrágra is. A fekete boxeremet ilyenkor a kényelmesnél kicsit magasabbra kell felhúznom, mert különben úgy nézhet ki, mintha tanga lenne rajtam. De
Komolyan! Ez amiatt van, hogy a rúdnál kicsit feljebb tud húzódni a póló, és kilátszik az ember háta. Szóval ilyenkor annak is feketének kell lennie. Végül íme minden beállítás az ilyen GTA stílusú felvételekhez. A lényeg, hogy először jól válasszuk meg a rúd dőlésszögét körülbelül 45 fok körül. Másodszor a rúd hosszával állítsuk be a távolságot. Én 70-72 centire húzom ki a rudat, ami az eredeti Insta360 selfie boton pont az alsó két egység lesz. Hogyha mindent jól csináltam, az utómunka már gyerekjáték, akár az ingyenes Insta360 stúdióban, akár Premiere-ben. Az Insta360 stúdióban átváltok a Free Capture módra, bekapcsolom a Flow State stabilizációt és a Lock Direction funkciót is. Így a láthatatlan lebegő kamera már is mindenhova követ engem, és ki is exportálhatom a jelenetet. Természetesen, ha már felinstaláltam az Insta360 plugint, akár közvetlenül Premiere-ben is megnyithatom a nyers 360-as videót. Itt a GoPro Reframe pluginnel dolgozok, és keyframe-ek segítségével automatizálom a virtuális kameramozgásokat, hogy az előzőekhez hasonló eredményt kapjak. Remélem tetszik ez a kis trükk, és kipróbálod majd akár ezzel az övvel, akár más rögzítési módszerrel. És ha tetszett ez a kis videó, nyomj egy lájkot, és további 360 fokos tartalmakért és oktatóanyagokért iratkozz fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb!